Tisztelt násznék, kedves vendégeim! Egy apa ezen a napon sír is, megnevet is. Azt szeretném, ha ez a gyönyörű hercegnő mindig az én kicsike lányom marad. Ennek az időszaknak vége, ez én síró. De jó érzést látnom boldogságtól sugárzó szemét, ezért örülök. Kedves gyermekeim, ez az a nap, amikor új korszak kezdődik szerelmetek történetében, amelyre, ha vigyáztok, örökké tarthat közös jövőtökre örömöt és boldogságot hoznak. Emlékezzetek arra pillanatra, amikor a gyűrűt egymás kezére húztátok, legyen az életetek alapja, erős kötelék a nehéz napokban is. Bárhol leszek a világon, együtt egy kis szobában, vagy éppen távol egymásra a világ két szélén, mindig gondoljatok arra, hogy a szerelem és hűség jelét viselitek súlyatokat. Kedves menyasszony, légy biztos abban, hogy a legjobb férfit választottad, és te vagy a Földön a legszerencsésebb nő. Kedves vőlegény, gyönyörködj menyasszonyod szépségében, és légy boldog azzal a szerelemmel, amit ő nyújt számodra. Kívánom, hogy váljon valóra minden tervetek, amit jövőtöktől megálmodhatok. További boldog, szép életet kívánok! Ja, és még annyit, hogy két dologra nagyon vigyázzatok, az egészségre, és hogy a hűtőben mindig legyen hús és sör, de ki tudja, mikor jövök, tudjatok elgondolni. Éj az ifjú pár! Meghatározó az, amit szerelmetek hajnalán éreztetek, mert most eldöntöttétek, hogy egymásnak örök hűséget fogadtok. És ez a kezdet, ez az új életforma az, ami további életeteket ezután gyökeresen megváltoztatja. What about us? What about us? What about us?